Megrongálta a vasárnapi vihar, 4 hónapja újították fel a nyírkarászi művházat, most a tető tönkrement. Újrázott a polgármester Kislétán, hiába állította fel a bíróság székéből Madácsi Imrét, megint megválasztották. Döntetlen a rangadón, 70 percig 10 emberrel játszott a Kisvárda, mégsem tudott nyerni ellenük a Mezőkövesd. Alig 4 hónapja adták át a felújított nyírkarászi művelődési központot, a vasárnapi vihar megbontotta az épület tetejét. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A hétvégi vihar több helyen okozott kárt. Nyíregyházán egy fát borított az útra, Szakolyban egy melléképületet rongált meg az erős szél. A nyírkarászi művelődési háznál pedig a lemezfedés sérült. Decemberben adták át a megszépült nyírkarászi művelődési házat, felújították a tetőszerkezetet is. Eddig tartott az öröm, a vasárnapi vihar megtépázta az épületet. Az emeleti, nyitott terasz lemezborítását megbontotta az erős szél. A szélső táblát kezdte el mozgatni, aztán egy 5 percen múlva elkezdte már a másodikat is, és mondtam, hogy ennek felesett tréfa, tehát ez, ha elkezdi az egészet felszedni, ez egy 60-70 négyzetméter, és ledobja, akkor itt baj lehet belőle, hiszen egy 4-es útkereszteződésben vagyunk, vasárnap meccs volt, labdarúgó mérkőzés, itt jöttek-mentek az emberek, aztán beszóltam a tűzoltóságnak, és mondták, hogy ha emberélet van veszélyben, akkor küldenek ki. És ki is küldték a baktalórendházi és a kisvárdai egységet. Akkorára már 3-4 táblát is mozgatott a szél. Az egyik lakos szólt a polgármesternek, hogy baj van, aki értesítette a tűzoltókat. Szalmási József elmondta, darut nem használtak a szakemberek, gépezetes tolólétrát állítottak az épülethez, annak nyoma még most is látható a csatornán. A nyírkarászi viharkárt többek között a biztosítónak, valamint a kivitelezőnek is jelezni kell. A visszaszerelt elemek most nem biztonságosak, valamennyit cserélni kell majd. Az erős szél azonban nem csak nyírkarászon okozott kárt. Szakolyban volt egy melléképületnél hasonló eset, ahol a lemezfedés bontotta meg a szél, illetve Nyíregyházán a Sóstói úton egy 10 méteres fát borított az útra. A közúti akadály megszüntetésén dolgoztak a nyíregyházi hivatásos tűzoltók. Az Országos Meteorológiai Szolgálat hétfőre és kedre sem adott kifigyelmeztető előrejelzést, ezt a zöld szín is jelzi. 3 veszélyességi szintet különböztetnek meg, 3 színnel, sárgával, narancssal és pirossal. A zöld pedig azt jelenti, hogy semmilyen időjárási veszély nem fenyeget. Nem hozott politikai értelemben földindulást a vasárnap Kislétán. Időközi választást tartottak a településen, mert a polgármestert, Madácsi Imrét korábban gazdasági bűncselekmény miatt felfüggesztett börtönbüntetésre ítélték, ezért a munkaügyi bíróság idén januárban méltatlanság okán felállította székéből. Madácsi Imre azt mondta a Kölcsei Televíziónak, hogy közügyektől, választási és választhatósági jogától nem tiltották el, ezért újraindult a posztért. Az 1384 választásra jogosult állampolgárból 924-en adták le érvényes szavazatukat. 446 voksal a független jelöltként indult Madácsi Imre lett újra a polgármester. Elégtételt jelent ez számomra mindenképpen, annak tudatában különösen, hogy nagyon sokáig és nagyon hosszú időn keresztül mindenféle negatív kampányt folytattak ellenem. Ennek ellenére a lakosság jó része úgy döntött, hogy engem támogat a hatósági választáson újra, és ezért csak hálás tudok lenni nekik, köszönöm szépen. Míg országosan egyre több céget alapítanak, addig a megyében egyre kevesebbet. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében az idei első negyedévben 231 kérelmet adtak be a cégbíróságra, emellett 362 szűnt meg. Ennél a cégnél jelenleg 4-en dolgoznak Nyíregyházán. Az üzlet egy magyar franchise hálózat tagja, egyike annak a több mint 15 ezer Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei cégnek, ami aktívan működik. Cégünk 1996-ban alakult, akkor egy teljesen más profillal, egy multinacionális cégnek voltunk a koncessziós partnerei, viszont a válság, a 2008-2009-es válság minket is magával sodort, és hát majdnem teljesen megszűnt a cégünk. Akkor jött egy profilváltás, és a profilváltásnak az eredménye most ez a két borszaküzlet Nyíregyházán.
Visszaesett a cég alapítási kedv Szabolcs-Szatmár Bereg megyében, az országban 525 ezer cég működik, a megyében pedig 15.173 élő vállalkozás volt tavaly december végén. 2014-ben 850 cég alakult, ez a szám egy évvel később 670-re csökkent. Idén az első negyedévben pedig mindössze 231 kérelem érkezett a megyei cégbírósághoz. A megszüntetések száma azonban alig csökkent. Tavaly előtt 1531 szűnt meg, tavaly pedig 1462. Az idei év első három hónapjában már 362-t szüntettek meg. Ez lényegesen több, mint a kérelmek száma. Egy cég bejegyzését minden esetben jogi képviselő útján kell kezdeményezni. Létesíti okiratot a társaság tagjainak el kell fogadniuk, azt alá kell írniuk, és a szükséges mellékletekkel felszerelve elektronikus úton kell a jogi képviselő útján előterjeszteni a cégbíróságon a bejegyzés iránti kérelmet. Ennek illeték és közzétételi vonzata is van. Amennyiben a kérelem megfelel a jogszabályoknak, abban az esetben a cégbíróság nagyon rövid határidővel, egynapos bejegyzési határidő szerinti eljárásunk is van, illetőleg maximum 15 nap határidő elteltével bejegyzi ezeket a cégeket a cégjegyzékbe. A cég törzstőkéjétől és formájától függően a bejegyzési illeték és a közzétételi költségek összesen akár 105 ezer forintot is elérheti. A megyében összesen 6324 cég nem módosította az új PTK szerint alapító okiratát 2016. március 15-ig. Ugyan kaptak egy év haladékot, de ez csak azokra vonatkozik, akinek a törzstőkéje nem éri el a 3 millió forintot, azaz az említett több mint 6000 cég felét érinti. Hétfőtől már Nyírcsaholyban is működik ATM, amire régóta igény volt a településen. Új bankfiókot nyitott az egyik megyei takarék szövetkezet. Így nem csak pénzügyeiket és befektetéseiket tudják mától helyben intézni a községben, de végre automatából is ki tudnak venni pénzt. Nemrég még így nézett ki a Nyírcsaholyi Takarék Szövetkezet épülete, ezt most rekordgyorsasággal, mindössze pár nap alatt újították fel. A Mátészalkai régió legújabb fiókjával együtt a pénzintézetnek már 34 hasonló üzemel Szabolcs-Szatmár Bereg megyében. Itt ezentúl egy bankautomata is működik a településen. Nagyon örülünk ennek a beruházásnak, ami most megtörtént Nyírcsaholyban. Korábban beszéltem vezérigazgatóúrral, és igen, elképedtem, hogy egyik napról a másikra megtörtént ennek az épületnek a felújítása. Nagyon örülünk neki, Nyírcsaholyban főként az ATM-nek is. A beruházás összege közel 20 millió forint volt. A fiókban hárman dolgoznak, egy kirendeltségvezető, egy ügyféltanácsadó, valamint egy pénztáros. Teljes külső és belső megújításon esett át, infrastruktúrát teljes mértékben kicseréltük, más színvonalú bankbiztonság fog érvényesülni, és a legnagyobb öröm, hogy egy új ATM-et is üzembe helyeztünk. Ebben a községben ezelőtt még nem működött ilyen. A nyírcsaholyiak itt ugyanazokat a pénzügyi szolgáltatásokat vehetik igénybe, mint a városokban vagy a megyeszékhelyen. Így a bankoláson túl többek között befektetési ügyekben és biztosításkötésben is segítenek. Az örmény népirtás áldozataira emlékeztek szombat este Nyíregyházán. Mécseseket gyújtottak a hívek a Szentháromság téri örmény keresztes kőnél. Szabó Tamás görög katolikus parókus azt mondta, az összetartás és a közös hit legyőzi a félelmet és a gonoszságot. 1915 és 1917 között 1,5 millió örményt űztek ki hazájukból a törökök. Sokan már az úton meghaltak. Erre emlékeznek világszerte április végén az örmények. Nyíregyházán szombaton zenés estet szervez az örmény kisebbségi önkormányzat. A motorosok nem csak szelídek, hanem segítőkészek is. A hétvégén például vért adtak. A témáról hamarosan, előtte nézzük, mi lesz még a mai híradóban. Gól nélküli döntetlennel zárult a labdarúgó NB2 24. fordulójának rangadója. A 70 percen keresztül emberhátrányban játszó Kisvárda Masztergód hazai pályán egy pontot szerzett a Mezőkövesd ellen. Vereséggel zárta a bajnokság közép szakaszát a Marsó Nyíregyháza. Sitkó Ernő együttese hazai környezetben a győzelmével a bennmaradást kiharcoló Jászberénytől kapott ki 86-80-ra. Itt a tavasz, előkerültek a garázsokból és a tárolókból a kerékpárok. Ezzel együtt megnőhet a biciklis balesetek száma is. Érdemes ezért a kerékpárt és a kerékpárost is felkészíteni a szezonra. Ilyenkor, sajnos vagy nem sajnos, ki kell cserélni az egész Bogdan külsőt.
Vinnai Zsolt azt mutatja, hogy a napokban bevittek hozzájuk egy biciklit, aminek ki kell cserélni a bovdeneit. A kerékpáros azt mondta, a gumikat, a féket és a váltót minden esetben rendben kell tartani a biztonságos közlekedéshez. Akinek van műszaki érzéke, az otthon is elvégezheti a tavaszi karbantartási feladatokat, de néhány évente érdemes szakembernek is megmutatni a bringákat. Nagyon gyakori, hogy a guminyomást leenged, kicsit valamikor nagyobbat. Érdemes kerékpárt használattól függően, attól függ, hogy mennyit megyünk, hány kilométert megyünk vele, évente, két évente teljesen átzsírozni az agyakat, teljesen átnézni mindent, de ha aki nem rendszeresen használja, az is csak fordul, bármelyik szervizre forduljon be, egy pár perc alatt ránéznek, mert hogyha egy kerékpárt rossz állapotban használunk, akkor az idővel sokkal nagyobb fog kerülni majd a javítási költség. A biztonságos közlekedéshez a kerékpár műszaki állapotán kívül fontosak a kötelező felszerelések. Szikszai Tihamér, a Megyei Baleset Megelőzési Bizottság titkára azt mondta, a balesetek elkerülése a kerékpárosok felkészültségén is múlik. A városon belüli közlekedésnél általában a gyalogátkelő helyen kerékpározva történő áthajtás, amikor nincsen kerékpáros átvezetési pont, ez egy nagyon balesetveszélyes helyzet. Kérek mindenkit, hogy ahol le kell szállni a kerékpárról, ott szálljanak le a kerékpárról és tolják a kerékpárt. Nyilván, ahol át lehet menni a kerékpáron hajtva, ott viszont ő is fokozott figyelemmel tegye ezt, hiszen a gépjárművezetője, bár remélhetőleg figyel rá, lehet éppen takarásban, de győződjön meg arról, hogy megkapja az elsőbségét. Lakóterületen kívül nyilván a láthatóság, ami egy nagyon fontos dolog, legyen látható a kerékpáros, hiszen akkor tudja a gépjárművezetője kikerülni. Az alezredes elmondta, a bicikliseknek elsősorban a kerékpárutat kell használni. Ha nincs számukra kijelölt út, akkor a kerékpársávon, az útpatkán és legvégső esetben az úttesten is közlekedhetnek, betartva a KRESZ előírásait. A titkár arról is beszélt, hogy a jogszabály megengedőbb az alkoholfogyasztással kapcsolatban, de a rendőr eljár azokkal a kerékpárosokkal szemben, akiken látszik az ittasság. Kerékpárok és kerékpárosok tavaszi felkészítéséről lesz szó a híradó után kezdődő 35 perc című műsorunkban is. Vendégünk lesz többek között egy biciklis egyesület képviselője. Az év eddigi legnagyobb véradó akcióját szervezték a hétvégén a Sóstói Múzeumfaluban. Több mint 100 motoros segített a betegeken. A rendezvény jelentőségét jelzi, hogy a Magyar Vöröskereszt főigazgatója is ellátogatott vasárnap Nyíregyházára. Ügyességi bemutatóval kezdődött a 10. jubileumi motoros véradás Nyíregyházán. Szombaton reggel a Kossuth téren találkoztak a kétkerék szerelmesei, majd a bemutató után együtt vonultak át a Sóstói Múzeumfaluba. Az idei motoros találkozón sokan adtak vért. Molnár Zoltán fiával érkezett, és azt mondta, számára fontos, hogy a motoros közösség részeként segítsen a rászorulókon. Én úgy érzem, hogy itt kell, hogy legyünk, mint motorosok, segíteni egymásnak, és nem is adja egymásnak, hanem azoknak a beteg embereknek, akiknek szüksége van a vérre. A motoros véradás már a országos hírűvé vált. Jelezte ezt az is, hogy a Magyar Vöröskereszt főigazgatója is eljött a Sóstói Múzeumfaluba. Nagyon fontos, hogy ez egy motoros találkozó, és a motoros találkozó szervezői és a Magyar Vöröskereszt közösen vállalkoztak arra, hogy véradással egybekötik ezt a rendezvényt. Számukra azért is nagyon lényeges, hisz ha ma nem is, de máskor ez általában már a szabadtéri rendezvényeknek a nyitó eseményeként is értelmezhető, és bizony, amikor összejön 150-200 véradó, az már nálunk is a nagy véradó események közé tartozik. A rossz idő ellenére is 140-en jelentkeztek véradásra, akik közül 111-en adhattak vért. Közülük 23-an először tették ezt, ketten pedig célzottan családtagjaik számára adtak vért. A főszervező azt mondta, egyre nagyobb az érdeklődés a motoros véradás iránt. 10 év alatt több mint 5000 emberrel segítettünk, akinek vére van szüksége. Évről évre jelentősen nőtt a létszám, első alkalommal még 100 motoros jött el. Tavaly a 9-en már 2500 motoros volt. Az egész napos rendezvényen koncertekkel és közös bográcsolással is várták a látogatókat. Az esemény szervezője azt mondta, a hűvös idő ellenére is legalább 2000-en voltak a múzeumfaluban. Gól nélküli döntetlennel zárult a labdarúgó ND2 24. fordulójának rangadója. A 70 percen keresztül emberhátrányban játszó Kisvárda Masztergód hazai pályán egy pontot szerzett a Mezőkövesd ellen. Sós Imre együttese a tabella 4. helyén állva várja a szombati dunaújvárosi vendégjátékát.
A negyedik helyezett fogadta a harmadikat, így a viharos szél ellenére jó mérkőzésre számíthattak a Várkerti pályára kilátogató szurkolók. Az első negyed órában kiegyenlített volt a játék, a hatodik percben Molnár került helyzetbe, Lékai viszont védte a mezőkövesdi játékos lövését. A 19. percben a hazai kapus a 16-oson kívül ütközött Hefflerrel, vadjátékvezető pedig kiállította Lékait. A szünetig hátralévő időben nem forogtak igazán veszélyben a kapuk, fordulás után viszont aktívabb lett mindkét együttes. A hazaiak hősiesen védekeztek, a mezőkövest pedig nem tudott igazán nagy helyzetet kialakítani. A 85. percben Molnár lőtt centiméterekkel a kisvárdai kapu fölé, a 92. percben cseréje lehetett volna a slusszpoén, a támadó lövése azonban elzúgott Dombó kapujának jobb felső sarka mellett, így maradt a döntetlen, amelynek a hazaiak örülhettek jobban. A korai kiállítás átírta a forgatókönyvünket. Szerettünk volna itthon, hazai közönség előtt 3 pontot szerezni, megnyerni ezt a mérkőzést, de sajnos onnantól kezdve védekezésre kényszerültünk. És annak ellenére, hogy az ellenfél igazán nagy helyzetet nem tudott kialakítani, egy szituációt leszámítva, nekünk viszont voltak olyan lehetőségünk, amelyekből gólokat tudtunk volna szerezni, akár még a 93. percben is. A vendégek edzője amiatt volt bosszús, hogy az emberelőnyt nem tudta győzelemre váltani a csapata. Megszereztük az előnyt, amit jelen pillanatban egy kiállítást hozott, voltak lehetőségeink emberelőnyünkben, azt nem tudtuk kihasználni, illetve volt egy 100%-os 11-est, amit elvettek tőlünk, és most már sokadik alkalom az, amikor a csapatom ellen tévednek. Összességében azt kell, hogy mondjam, megtett mindent a csapat a győzelemért. Ma ez nem sikerült, de azt hozzá kell tennem, hogy egy hősiesen visszazáró és szervezetten védekező ellenfél ellen 2-3 lehetőségünk így is megvolt, nem tudtunk betalálni. Én azt gondolom, hogy jó úton vagyunk. A forduló további eredményei Szeged-Dunaújváros 0-2, Soroksár-Budaörs 1-0, Gyirmót-Vác 6-0, Sopron-Siófok 1-2, Szolnok-Zalaegerszeg 3-1, Csákvár-Balmazújváros 0-1 és Ajka-Sziget-Szentmiklós 1-2. A tabella élén az 56 pontos Gyirmót áll, megelőzve az egyaránt 42 pontos Zalaegerszeget és Mezőkövesdet, valamint a 40 pontos Kisvárdát. A várdaiak a következő fordulóban Dunaújvárosban lépnek majd pályára. Vereséggel zárta a bajnokság középszakaszát a Marsó-Nyíregyháza. Sitko Ernő együttese hazai környezetben a győzelmével a bennmaradást kiharcoló Jászberénytől kapott ki 86-80-ra. A kék cápák a két nyert meccsig tartó osztályozón a MAFC ellen lépnek majd pályára. Szép számú szurkolótábor támogatta a vendégeket, talán ezért kezdték jobban a mérkőzést. Az első negyedet 24-18-ra nyerte a Jászberény. A második 10 percben újabb 10 pontot tett hozzá előnyéhez a nagyon motivált jászsági gárda, és ekkor úgy tűnt, hogy el is dőlt a találkozó. A nagy szünet után azonban egy új Nyíregyháza futott ki a pályára, Krisztanovicsék egy 13-1-es szakasz repeszve felzárkóztak, majd a vezetést is átvették a kék cápák. A Jászberény azonban nem tört meg, fordítani tudott, és mivel a hajrában Horváth Ákos két kosarára nem érkezett válasz a hazai oldalról, a vendégek 6 pontos győzelemmel távoztak a Bemiskola csarnokából. Ez a siker a Jászberénynek a bennmaradás jelentette. A hazaiak a harmadik negyedben mutatott játékukra alapozhatnak a rájuk váró osztályozó előtt. Mi győzni szerettünk volna a hazai pályán, mindenféleképpen szerettünk volna győzni, ezt sajnos csak a második fél időben mutattuk meg, akkor viszont 5 perc alatt ledolgoztuk azt a 16 pontos hátrányt, amit az első fél időben összeszedtünk, és úgy gondolom, hogy abban meg is mutattuk az erőnket. Remélem, hogy majd a play-outban ezt az arcunkat fogjuk mutatni. A játékosként Nyíregyházán is szereplő Szrecskó Szekulovics szerint a mérkőzés forgatókönyve ugyanolyan volt, mint a két csapat előző 3 találkozóján. Mi vezetünk 16 pont, utána visszajön, gondolunk, de végig a meccs. Kicsit nem szorokozunk, csak tiszta helyzetek nem tud dobni. Második fél idő induló első 3-os öres volt a Drimicsin, utána volt a Rákics, és kiadjunk. Persze a Nyíregyháza nem gyenge csapat, és visszajön az eredmény. Nagyon nehéz, nálunk is volt mentálisan, ez mi tudunk, de muszáj nyerni, de akarok bemaradni, de nem játszik play-out. És nagyon nehéz volt, és nagyon örülök, hogy sikerül. Az Alsóház másik meccsén a MAFC 83-76-ra legyőzte a Szegedet, de ettől függetlenül a fővárosiak is osztályozóra kényszerülnek. A két nyert meccsig tartó párharc időpontjéről még egyeztetnek a felek, az viszont biztos, hogy az első, és amennyiben szükséges, a harmadik találkozó helyszíne is Budapest lesz, azaz a nyíregyháziaknak legalább egyszer idegenben kell nyerni ahhoz, hogy jövőre is az első osztályban játszhassanak. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer pár mondatban.
Alig 4 hónapja adták át a felújított Nyírkarászi Művelődési Központot, a vasárnapi vihar megbontotta az épület tetejét. A hétvégi vihar több helyen okozott kárt, Nyíregyházán egy fát borított az útra, Szakolyban egy melléképületet rongált meg az erős szél. Újra Madách Imrét választották polgármesternek Kislétán. A politikust korábban felfüggesztett börtönbüntetésre ítélték, ezért kellett felállni a székéből. A vasárnapi időközi választáson viszont újra ő kapta a legtöbb szavazatot. Hétfőtől már Nyírcsaholyban is működik ATM, amire régóta igény volt a településen. Új bankfiókot nyitott az egyik megyei takarékszövetkezet. Így nem csak pénzügyeiket és befektetéseiket tudják mától helyben intézni a községben, de végre automatából is ki tudnak venni pénzt. A Kölcsei Televízió iradóját látták április 25-én hétfőn. Friss hírekkel legközelebb keddeste jelentkezünk. Műsorainkat újra nézhetik addig is honlapunkon. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! Kedden napos időre számíthatunk. A borongós, csapadékos időt okozó hullámzó frontrendszer éjszaka elhagyja térségünket, így aztán holnap melegebb, szárazabb levegő érkezik fölénk. Éjjel nyugodt felől felszakadozik, csökken a felhőzet, hajnalra mindenhol kiderül az ég. Az esti órákban lehet még kisebb eső, később nem várható csapadék. Az északnyugatias szél is mérséklődik, a fagyzugos helyeken ismét fagyokra kell számítani. Reggelre általában 0 fokig csökken a hőmérséklet. Kedden napközben az időnkénti felhűsödés mellett sok napsütésre lehet számítani. A délnyugatira forduló szél többnyire mérsékelt marad. Délutánra 13 fokig emelkedik a hőmérséklet. Kedden már melegfronti hatás várható. Szerdán nyugat felől egyre vastagabb felhők érkeznek, estétől eső, zápor is várható. Csütörtökön szárazabb levegő áramlik térségünk fölé, több órára kisüt a nap, és napközben már eső sem valószínű. A hét utolsó napjaiban változékony időre van kilátás. A napos periódusok mellett többször megnövekszik a felhőzet, és szorványosan záporeső is kialakul.